De engem meg Sanyi komámat az olyan szinten vert le, hogy nagyon, de hát én nálam péntek este jelentkezett, szombat reggel már nagy fejfájással keltem, nagyon szarul voltam. Egész nem bírtam felkelni konkrétan, felálltam, abban a pillanatban mentem 5 métert, már le kellett feküdjek, nem bírtam függőlegesen lenni, csak viszintesbe. Így az volt, hogy jó, rábíztam magam a Jóistenre, próbáltunk mentőt hívni, hogy orvosok, valaki jöjjön ki, hogy azért nézzem már rám egy orvos, hogy mi újság van, de azt mondták, majd ha fúldoklom, akkor jönnek ki, nem jöttek ki. Szóltam a fiúknak is, a fiaimnak, hogy regisztráljatok, mindenki, hogy az oltást minden hamarabb kapjátok meg, mert csak ez lesz a menekvés, de hát, hogy ne kapjátok el, és hogy minél hamarabb tudjunk menni muzsikálni, tudjunk menni zenélni, felszabaduljunk ebből a nagyon rossz helyzetből, ebből rossz álomból. A legfontosabb szerintem az, hogy ne kerüljenek kórházba, de hát ha el is kapják a vírust, akkor nem okoz olyan súlyos lefolyást a Covid, hogy kórházba kelljen menni, és ott nagy Isten meghaljon az ember. Valamilyen szinten védje az ember magát, ha nincs más, csak ez. De hát nem tudunk mivel védekezni ezzel, csak nincs ez ellen, nincs fegyver, csak a vakcina, és ebben tudunk védekezni, mert ha egy látható ember volna, akkor szereznénk eszközöket, amivel megvédjük magunkat, de mivel ez egy láthatatlan ellenség, így ez az egy fegyverünk marad a vakcina.